Emil és a 3 iker. Igen. A polgármester úr meg akarja szüntetni az ósdi lóvasutat, és valódi villamost akar létesíteni helyette. Az egész már csak pénzkérdés. Hát miért nem mindjárt föld alatti vasutat? Ha a lóvasútunk eltűnik, Nástad fele olyan szép sem lesz. Villamos végtere mindenhol van. Az egész csak pénzkérdés. Nálunk még az ítélet napján lóvasút fog közlekedni. Jó De rágyújthatok, asszonyom? Természetesen, Jecske úr. Jaj, nekem le kell szaladnom az illatszerboltba kátrányszappanért, igen. 1 óra múlva ugyanis Homburgné jön hajat mosatni. Ne, elmegyek én, anya. Nem, maradj csak, fiacskám. Majd én lemegyek. Beszélni szeretnék veled, Emil, mint férfi a férfival. Kérem, ahogy óhatja. Hát csak azt nem értem, miért szaladt el anyám. A beszerzés ugyanis az én hatáskörömbe tartozik. Anyát talán azért ment el, hogy mi nyugodtan beszélgethessünk. Ha? Hát? Voltaképpen nagyon ellenszenves vagyok neked? De hát hogy gondolhat ilyet törzsőrmester úr? Hát ön ugyan rendőr, de azért nekem nagyon is rokonszenves. Igen. De valami fontosat szeretnék kérdezni tőled, Emil. Esik. Édesanyáddal már beszéltünk erről, ő azonban azt mondta, tőled függ a dolog. Igen? Igen, ha neked nem tetszik, nem lesz belőle semmi. Aha. Hát ne haragudjon, de egy árva szót sem írtak az egészből. Nehéz ám ilyesmiről egy ilyen nagyfiúval beszélni. Emlékszel még az édesapádra? Alig. 5 éves voltam, amikor meghalt. Én ugyanis... Igen? Hát szeretném feleségül venni az édesanyádat. De áthelyeztetem magam irodai szolgálatra. Később még felügyelő is lehetek. Nem minden rendőr áll ám az utcán. És a felügyelők szép fizetést kapnak. Ha kedved van, akár tovább is tanulhatsz. Ha nem akarod, természetesen nem veszem el. Előbb meg kell szoknom a gondolatot, Jecske úr. Mi sem természetesebb, Emil. Semmi kifogásom ellene, Jecske úr. Jó, hogy jössz, anya. Képzeld, a törzsőrmester úr épp most kérte meg tőlem a kezedet. Na, mit szólsz, mama? Te mit szólsz? Mit szólsz? Áldásom rátok. Köszönöm, fiam. Én borzasztóan örülök. És most már csak egyet szeretnék kérni. Ne szólíts apának. Nagyon furcsának érezném. Én minden esetre igyekszem apád helyett apád lenni, de ez más lapra tartozik. Ahogy parancsolja, törzsőrmester úr. Na és mégis hogyan szólítsam? Jó napot kívánok, Jecske úr. Először is tegezd nyugodtan. Másodszor szíves tudomásodra hozom, hogy Heinrichnek hívnak. Heinrich. Ahogy parancsolod, Heinrich. De most már mennem kell. Hiába a szolgálat. Szervusz, Heinrich. Várj, Heinrich, kikísérlek. Semmit sem vett észre. Nem is sejti, milyen szomorú vagyok. Én magam akartam keresni, méghozzá sokat,
hogy anyámnak ne kelljen többé dolgozni. Egész életemben együtt akartam maradni vele. Csak mi ketten egyedül. Senki más. Erre ide állít egy rendőr, és feleségül akarja venni. Kisfia, ideje aludnod, késő van. Igen, mama, megyek. De jó, hogy a gyerek nem vett észre semmit. Sohasem szabad megtudnia, hogy legszívesebben vele, csak vele maradnék. De nem szabad önzően csak magamra gondolnom, hanem a fiamra. Igen, mindig csak a fiamra, meg a jövőjére. Ki tudja, meddig tudok még keresni. Meg aztán Henrik igazán derék ember. Emil, kisfiam! Igen? Leveled jött Berlinből. Berlinből? Na, nézzük. Kedves Emil, régóta nem hallottunk egymásról, igaz? Remélem nincs semmi bajod. Én sem panaszkodhatom, igaz, néhány héttel ezelőtt meghalt egy dédnagynénikém, ő szegény, de jóformán nem is ismertem. És akkor az embernek nem olyan szomorú, ha meghal valaki, és ezzel rá is térek levelem tárgyára. A dédnagynéni ugyanis rám hagyott egy házat. A keleti tenger partján áll, Korsbüttelben, ha ugyan hallottál róla. Fürdőhely, kapizsgálod Ide már? figyelj, a nyári szünet küszöbön áll, ahogy mondani szokás. Van egy pompás ötletem. Nagyon szeretnélek meghívni téged meg a detektívjeidet. A szüleim már megengedték, sőt, nagyon örülnek. Gusztáv már beleegyezett. De ne hidd, hogy csak ő jön. Fogózz meg! Az unokahugad is, Ponni Heimbold, más néven Kalapocska, meg a nagymamád, akitől annyira el voltunk ragadtatva. Meg jön a pici Kedd is, de csak akkor jönnek, ha te is jössz. Billensd magad tunikán vérrablóvezér, és mondj igent, hogy el ne felejtsem. Pénzre nem lesz szükséged, elvisszük a háztartási alkalmazottunkat, Klotildét is. Ő főz, méghozzá prima. Csak azt írd meg, jössze. Nélküled nem érne semmit az egész szünidő, és a keleti tenger mindenestül a vízbe pottyanna, hogy úgy mondjam. Izgatottan várom válaszodat, szüleim is, én is, sokszor üdvözlünk, maradok barátod, Theodor Haberland, avagy a professzor. Ja, utóirat, hogy el ne felejtsem, jelszó, Emil. Mit szólsz ehhez, édesanyja? Ez nagyszerű. Mesebeli vakációd lenne, kisfiam. Elfogadhatom? Hát persze, de még mennyire, hogy elfogadhatod. Még ma írd meg neki. Emil, jó. Csak egyet ígérj meg. Igen? Nem úszol ki messzire a tengeren, mert jön egy óriási hullám vagy szökőár, és nekem nem lesz egy nyugodt percem sem. Ígérd meg, hogy vigyázol magadra. Esküszöm. Hurrá! 10 nap múlva indulás, indulás, indulás! Emil, légy szíves, írjál. Másnaponként. Jó. Megígérted, hogy nem úszol be messzire. Igen. Istenem, nem lesz egy nyugodt pillanatom. Ennyi fiú egy rakáson. Jaj, ugyan, anya, hát tudod, amit én megígérek, azt állom is. Igen. Sokkal nagyobb baj, hogy én is nyugtalankodom miattam. Ugyan. Hát mi lesz veled oly sokáig a fiad nélkül? Anya, ha szükséged van rám, azonnal írj, és én jövök, ha bármi baj lenne. Mi baj lenne? Ne félj, csak magadra vigyázz. Emil, csókolom a nagymamát meg a Ponit. Jó. És ha kimelegszel, ne menj a vízbe. Jó. És edd meg a zsömléket, mert kiszáradnak. Jó, szia. Vigyázz magadra, kisfiam. Jó, szia. Vigyázz, szia. Nagymama, Ponni, ott van Emil! Gyere! Észrevett integet. Nagymama, csókolom. Szervusz. Tanácsos úr? Nini Ponni, mennyei atya, te meglőttél. Szervusz, professzor. Szervusz! Na és Gusztáv? Biztosan motorozik a kis Keddel. Már Kedd is megjött. Persze, a szüleivel egy panzióban lakik.
Nagyszerű. Vigyázz, fedezékbe! Vigyázz! Mit csinálsz? Nyugi, ürgék, csak én vagyok. Csak nem gondoltátok, hogy palacsintával lapítom a legjobb barátaimat. Na hát. Mi vagyunk a fogadóbizottság, én és Kedd. Micsoda? Uramisten, hol van Kedd? Az előbb még itt kuksolt mögöttem. Hol lennék? A földön. Mi van? Mi történt? Egy ilyen fékezés után. Jó, Kedd. Csak nincs Mi valami van veled? bajod? Az evakáció is jól kezdődik. Jézus, mi van? Nekem már csöngettek. Kedd. Kutyavajom! Jelszó! Jól van, gyerekek, jól van. Indulás! Indulás! Irány a Kormorán villa! Klassz a háza, mi? Klassz! Nagy birtokos úr! Hát még a kert! Nézzük meg a kertet! Jó, futás! Futás! Hát mi vagyok én? Öregasszony vagy gyorsvonat? Azt hiszem, nem jól értettem. Azt mondtam, Clotilde Rappel-Pappesberger. Ez valami mesterség? Dehogy, így hívnak. Szerencsétlen teremtés. Azonnal menjen orvoshoz. Talán fel tud írni magának valami új nevet. Komolyan tetszik beszélni? Nem, bölcs gyermekem, dehogy is. Én jóformán sohasem beszélek komolyan, ugyanis nem érdemes. Hát én még ilyen gyönyörűt életem. Hallgass! Most nem szabad beszélni. Őrületes, mi? Végre tudom, mire jó, hogy ilyen vésokra fektetem. Akkor megállapodtunk. A délutáni program gyerekeknek cukrászda, felnőtteknek séta. És én nem vagyok már gyerek, de felnőtt sem vagyok még. Mi vagyok én tulajdonképpen? Gügye fehér név. Büntetésből a felnőttekkel jössz, hogy lásd, mennyire gyerek vagy még. Hát, ez fenséges volt, Clotilde. Köszönöm, tanácsos úr. Én utoljára az ezüst lakodalmamon ettem ilyen jó bifszteket. Sohasem tudom, hogyan tetszik érteni, amit mondani tetszik. Gyakorlat teszi a mestert, a papám szerint a nagymamának még a szeme se áll jól. Ébren vagytok? Hogy ébren vagyunk-e? A kifejezés nem fedi pontosan a tényt. Ki szólít? Ki merészel bejelentés nélkül szólni hozzá? Én vagyok, Clotilde. Rappel-Pappesberger. Az hosszú és bonyolult. Az egyszerűség kedvéért Radebergernek fogjuk nevezni. De akarja, hívhatjuk Pilsennek. Vagy snapsnak, ugyanis utálom a sört. Szépen bántott ti velem. Tessék azonnal jönni reggel. Professzor úr, muszáj nekem eltűrnöm a snapsnak. De miért éppen snapsnak? A nevét, ami van neki, ez túl bonyolultnak talán. Miért? Hát más boldog volna egy ilyen nével. Az edzőmet például Philip Baronnak hívják. Valahányszor vendégségbe megy és bemutatkozik, már pucolhat is. Képzeljétek el! Sokkolom, nagyságos asszony, Baron vagy. Nagymama, mi bajuk van ezeknek? Nem lehet, hogy valami fertőzést kap? Frászkarikát, csak a szokványos betegség. Úgy hívják, kamaszkor. Tapasztalatból ismerem, magam is átestem rajta. Első, én vagyok az első. Második helyen holtversenyben Emil és Póni. A negyedik helyen a professzor. Azt hittem, én vagyok az első. És utolsó, ezúttal is természetesen a kiskel.
Hogy csináljátok? Mit Stati? Gyorsabban, mint te, Sose izgass magad, tudod, mi a fejünkkel dolgozni. A fejeteknek csak annyi köze van a dolgokhoz, hogy túlságosan kiemelitek a vízből. Tanuljátok meg a gyorsúszást. Figyeljetek! Na, láttátok? Mi ez? Mit bámultok? Na, hát nem látod? Ott a parton, nyújtónál az a férfi. Hű az anyják. De jól csinálja. A lengőtámasz és a óriás kelep. Ülőtartás. Forgás. Leugrás. Az angyalát. Ilyet még én sem tudok. Hát ez meg mi? Nézd a két kisrác, tudod meg mit akarnak. Fantasztikus. Hát ez pontosan azt is úgy, mint ez a férfi. Oda lengőtámasz. Óriás kelep. Ülőtartás. Forgás. Leugrás. Nézd, hogy hajlonganak. Hát rögtön bedilizek. Két ekkora krapektól ilyet még nem kipáltam. Jól csinálták. Ez a Three Byrons, artista család. Apa és ikerfiai esténként a strandszállóban lépnek fel. Ezt meg kell néznünk. Este 8-kor kezdődik a műsor. A többi szám is világklasszis. Őszintén ajánlhatom. És lehet helyet kapni? Foglalhatok nektek asztalt. Csak nem vagy te is akrobata? Nem, dehogy. Én a strandszállóban vagyok Piccolo. A Piccolók korán meghalnak. Hogy? Láttál te már öreg Piccolót? Szakállas vicc. Gusztáv megnőtt, amióta nem láttam. Máskülönben semmit se változott. Honnan ismersz te engem? Mindnyájatokat ismerlek. Sőt, Mindnyájunkat. Gusztáv egyszer az öltönyömet is hordta. Szemenszedett lódítás. Én soha életemben nem hordtam másnak az öltönyt. Na. Hogy hívnak? Hans Burnok vagyok. Nem ismerek egy fia Burnotot sem. Dehogy is nem. Még az apámat is ismered. Nem csak te, Emil is. Hát ez egyre rejtelmesebb. Most aztán elég. Ki a farmával, öcsi? Különben úgy a víz alá nyomlak, hogy sosem lesz belőle főpincér. Jó van. Azelőtt liftes fiú voltam Berlinben. A Hotel Kreidben. A Nollendorf téren. Jelszó? Emil! Hát apád őrült rendes volt hozzánk, 10 márkát is adott kölcsön. Gusztáv meg én ott alhattunk nálatok a számomban. Bizony izgalmas história volt, amíg élek nem felejtem el. Az volt csak a szép idő. Emil és a detektívek. Hallom, Berlinben filmet is csinálnak. Igen, persze. Igen, magam is hallottam. Alkalmasít, majd megtekintjük. Igen. És most itt vagytok. Emil és a detektívjei meddig maradnak? Hát egész nyáron ugyanis örököltem itt egy házat. Ez nagyszerű! Akkor sokat fogunk találkozni. Tudjátok mit? Ha szabadnapos vagyok, egyszer elmehetnénk vitorlázni. Vitorlázni! A nagybátyám ugyanis itt lakik Korsbüttelben. Van egy nagy kereskedelmi gőzös. Én nem is tudtam, hogy kereskedelmi gőzössel is lehet vitorlázni. Azt éppen nem. Csak hogy a bácsikámnak van egy pompás vitorlása is. És egyáltalán piszkosú, rendes manusz az öreg. Hát akkor éljen a vitorlázás is, az Most már csak egyet nem értek. De sehogy. És pedig? Azt nem értem, hogy ment rám valaha is az öltönyöd. Gusztáv! Poni! Ha? Nem látod Gusztávot? Elment motorozni. Egyedül? Nem, vitte a nagymamát is a hátsó ülésen. A nagymamát? Már itt is vannak. Isteni volt, Gusztáv, remek! Pályát tévesztettem. Motorversenyzőnek kellett volna mennem, nem nagymamának. Hölgyeim és uraim! Ha nincs ellene kifogásuk, az volna a javaslatom, hogy menjünk el ma este a strandszállóba, és tekintsük meg, miféle attrakciókkal szolgál a műsor. Tessék, egy palack krajnai és 4 narancslé. Kedves egészségükre. Köszönjük. Gusztáv, mióta vagy olyan szorgalmas, hogy még a varietébe is könyvet cipelsz magaddal? Ez egy angol szótár. Aha, Tambiz, itt akarsz szavakat magolni. Vakációban?
Nem ettem messzet. Biztosan az akrobata ikrekkel óhaj társalogni. Fogok is. A fiúkat Byronnak hívják, tehát angolok. És ha olyasmit felelnek, amit nem értek, egyszerűen megnézem a szótárban. Na, erre befizetek. Engedjék meg, hogy bemutassam a nagybátyámat, Burnott kapitány urat. Üdvözlöm, kapitány. Kérem, foglaljon helyet az asztalunknál. Köszönöm, tanácsos úr. Hölgyeim, szevasztok, srácok. Csak semmi formaság, csak semmi formaság. Pincér, egy rubos puncsot. Kezdődik. Üdvözlöm a nagy érdemű közönséget. Világvárosi műsorunkat megkezdjük, következik Ferdinánd, Bob Stübner, a Lantos Caruso. Figyelj, diáksapka van a fején. Tényleg. Pedig van már egy 50-es. Na, szép korasz. Hogy lehet, hogy ez az öreg úr még most is diák? És a diák, hogy szabad neki variettében fellépni? Valószínűleg levelező hallgató. Egészen más. Második számunk Lolita, akrobatikus táncosnő. Ez már igen. Figyeled! Olyan gyorsan forog, hogy már nem is lehet tudni, hogy összenne elő van-e, vagy hátul a tartója. Klotilde kisasszony, maga is tudna így táncolni. Én bizony röstelném vadidegen emberek előtt így kitekerni magam. Azért akkor egyszer megpróbálhatnád felkiretni a tojássütőt. Szabad egy táncra, kisasszony? A kisasszony nem is tud táncolni. Ezt meg miből gondolod, öcsi? Mehetünk, uram. Taknyos léba és úgy való, mint egy kisasszony. Nézzétek csak a kisasszonyt. Nekünk lányoknak vérünkben van a tánctudomány. Hölgyeim és uraim, és most világvárosi műsorunk fénypontja következik, a 3 Byron! Fantasztikus. Milyen erősek. Maggie és Jackie. Ez a két iker nem nagyon hasonlít egymásra. Az egyik, mintha egy kicsit nagyobb is lenne, mint a másik. Nézd. Megtartja. Fantasztikus. A nagyobb az a Jackie megtartja az apját. Az a nagy darab ember kézen áll Jackie karján. Hogy nem törnek el a gyerek csontjai? A természet összes törvényével ellentétes, hogy itt semmi hézag, és megy minden, mint a karikacsapás. De kár, hogy a kisked nincs velünk. Vége. De kár. Reggelig elnéztem volna. Elnézést. Teó, Emil, nyomás! Jönnek. Hello, boys! Moment, please. Na, you are wonderful. My compliments, Byron. Hello, dear. We have... Hagyjátok már abba a lefetyelést. Nem értek én egy árva szót sem angolul. Adj Isten uraságok. Mentem meg utaguta. Hát szentül azt hittem, hogy angol vagy. Rászt. Nem angol. Csak művész nevet vettem fel. Az idegen név mindig vonzza a közönséget. Mit gondoltok, hogy hívnak engem valójában? Inkább mondd meg, különben végig tippelhetjük a telefonkönyvet. De el ne köpjétek.
A nevem... Nem, jobb, ha mégsem mondom meg. Na nézd, engem Tisbejnek hívnak. Sokkal rondább te neved se lehet. Ajaj, na nem bánom, szóval... Igen? Pól Pasulke vagyok Teltovból. Pasulke Palko, a röbementi Teltovból, fantasztikus. Nevem Gusztáv. Közölni szeretnénk veled, hogy mélységesen el vagyunk ragadtatva. Regem, osztályon felüliek vagytok. Igazán köszönjük. Na, és az öcséd miért szaladt el? Az öcsém? Ja, ő nem barátkozós természet. Jöttök holnap a strandra? Hát a szép idő lesz. Akkor viszlát holnap! Tessék, így tanuljon az ember nyelveket. Byron Pasulke. Fantasztikus volt, egyszerűen fantasztikus. Sajnálhatod, hogy nem láttam. Légy nyugodt, sajnálom is. És képzeld, Poninak gavalériakat. Táncoltak is. Meg kisasszonynak szólították. Bizony, öregszünk. És most mihez kezdjünk? Hát, ilyen egy pocsék idő. Írjatok levelet az otthoniaknak. Én már megírtam a mait. A mait? Persze. Hát minden nap írok édesanyámnak. Akkor írjuk meg a szünidei dolgozatot, legalább túlesünk rajta. Az a legszebb szünidei élményem, legizgalmasabb szünidei élményem, legérdekesebb szünidei élményem, foly. Ugyanaz a tészta minden évben. Az embernek már attól is elmegy a gusztusa, hogy élménye legyen. Hát akkor mi legyen? Ha más javaslat nincs, akkor figyeljetek. Na? Tisztes családból született egészséges gyermekek sokat hoznak magukkal. A természet mindenkinek megadta mindazt, amire az idők során szüksége lesz. Kötelességünk mindent kifejleszteni, ám gyakrabban esik meg, hogy önmagától jobban kifejlődik. Na, ki írta? Gőzöm sincs. Goethe. Pardon, Johann Wolfgang von Goethe. Na és akkor mi van? Hogy mi van? Szervusz, papa. Szervuszok, fiú. Na, hát szóval csak az van, hogy Goethe szerint természettől fogva megvan bennünk minden, amire az életben szükségünk lesz. És hogy ez magától kifejlő. Tehát nem muszáj minket állandóan noszogatni szabályokkal, meg felügyelettel, meg osztályzatokkal. Jaj, bocsáss meg, öreg úr, tudod, hogy nem rád célzok. Fenemód nehéz ám a gyerekeket nem túlságosan sokat, de nem is túlságosan keveset nevelni. Minden gyerek egyedi eset. Majd ti is megtudjátok, ha nektek is lesz gyereketek. Én már előre örülök neki. Na de néha bele is lehet őrülni ám. Ugye tudod, fiam, hogy nem rád célzok? Azért mondom. Ez az önálló fejlődés buli marhára tetszik nekem. Igen, tisztelt uraim! Volna kedvük néhány napig önállóan és zavartalanul fejlődni? Megkaphatják! Néhány napos társas utazást hirdettek Koppenhágában. És mivel rég jártam ott, és vágyódom Dánia után, én és a feleségem, a nagymama és Poni, na meg a mi Klotildénk, holnap reggel Warnemündéből pompal elhajózunk északra. És mi? Ti? Hát, ti magatok maradtok. Hogyan? Ebédelhettek a vendéglőben. Pénzt hagyok itt nektek. Ha ugyan nem tekintitek ezt illetéktelen beavatkozásnak a fejlődésetek. Nem vagyunk kicsinyesek, a pénzt hajlandóak vagyunk elfogadni. Jó, hát csak fejlődjetek, úri kedvetek szerint. Csak magatoknak tartoztok felelősséggel. És majd meglátjátok, öröme ez vagy teher. Ha? Beleegyeztek? Persze! Van ennél rendesebb apa a világon? Tanácsos úr, kérem, nem vinné magával az én szüleimet. Hát magunkra maradtunk, fiúk. Nem nagyszerű? Miénk az egész ház. Hol fognak, gyerek? Ki az? Ki van ott? Én vagyok, Hans! Gyere! Bújj be! Gyere! Na. Hú, de megálltál. Zavarásért! De sürgősen szükségem van a tanácsotokra. Na, mi történt? Képzeljétek el. Tegnap este 8 óra körül Mr. Byron teját rendelt. Felvittem a szobájába. Rémtitokzatos arcot vágott, és azt mondta, hogy amit most mond nekem, arról egy léleknek sem szabad tudnia. Te remek tornász vagy, kezdte. Láttalak a strandon, van tehetséged, remek artista lehetne belőled, és ami a legfontosabb, csodálatosan kicsi és könnyű vagy. Mondd, nincs kedved fellépni velem? A szavam is elállt.
Minek kellek én magának, kérdeztem. Ott vannak magának az ikrei. Minek magának egy harmadik? Nem harmadik, hanem második, mondta. Hogy? Ijesztő volt. Azt mondta, Jackie már túl nehéz. Na, a lényegre, apafej. Hát ez a lényeg, apafej. Azt akarja, hogy én utazzam el vele meg Mekivel. Méghozzá ének évadján, a legnagyobb titokban. Hogy Jackie ne is sejtse. Nem. Hát ilyet még nem látott a világ, hogy egy pasas csak úgy ott felejtse a fiát a keleti tenger partján, mert a srác növekszik. Hát megáll az ész, komolyan. Szegény Pakó. Szép kis, úgy mondhatom. Csak hogy ezt mi nem tűrjük. Szó sem lehet róla. Nem bizony. Micsoda mázli, hogy az öregek elhajóztak, legalább nincsenek útban. Ez az izompacsirta csodálkozni fog. Hadi tanácsot tartunk. Most rögtön. De én szolgálatban vagyok. Na menj, és gyere vissza reggel. Akkor mindent megbeszélünk. Jó, nagyon jó. Jelszó, Emil. Jelszó, Emil. Szevasztok. Ja. Szia. Most a tetteken a sor. Először is munkatervet készítünk. Minden nap más lesz az ügyeletes. Ma Teó, holnap én. Igen, aztán Gusztáv. Az ügyeletes ébreszti a többieket, végzi a beszerzést, kávét főz, vacsorát készít, őrzi a kapukulcsot, és egyáltalán ő végez mindent, amire szükség van. Jelentem. Tessék. Nem tudok kávét főzni. Majd megtanulod. Na, és most térjünk rá a legfontosabbra. Gusztáv és a kis Kedd elmennek a strandszállóba, és felveszik a kapcsolatot Hans Burnottal. Hans beszéljen meg mindent Mr. Byronnal. Hitegesse, és közben tudja meg, hogy mikor akarnak meglépni. Na és hogy vonattal-e vagy hajóval? A motoromat ne adjam kölcsön neki. Egyáltalán miért kell várnunk, amíg az ipse olajra lép? Tényleg, miért? Ez nekem magas. Miért várunk? Miért nem állunk egyszerűen eléje? Ide figyeljen, uram, tegyen le a trükkjeiről, maradjon szépen a fenekén, különben velünk gyűlik meg a baja. Persze, és akkor néhány napig itt marad, aztán mégis elpárolog, esetleg Hans nélkül. Persze. De Jackie akkor is benne marad a kulimázban. Hát az igaz, persze. Na, és mondjátok meg Hansnak, hogy a szökés időpontját lehetőleg késő estére tegye. Jó, de miért? Hát, mert akkor Jackie már alszik, és észre se veszi, hogy az apja le akar lépni. Megúszta a megrázkódtatást. Világos. Jelszó! Emil! Indulás! Hát úgy veszem észre, baj van az apákkal. Az egyik gyerektől meg akar szökni az apja, a másik gyerek meg új apát kap. Pedig igazából semmi szüksége rá. És ki ez a másik gyerek? Ja, értem. Valakivel muszáj róla beszélnem. Apámra jóformán nem is emlékszem. Azóta mindig csak ketten voltunk anyámmal. Én mindig arra gondoltam, ha egyszer sok pénzt keresek, minden másképp lesz. Nem kell szegénynek majd annyit gürizni. És erre jön ez a Pali. Milyen Pali? A jecske, a rendőr. Aha. Hát azért rendes, hát igen. Hát tulajdonképpen rendes. És anyád szereti? Nem tudom. De azt mondta mindjárt az elején, hogy csak akkor megy hozzá, ha én beleegyezem. Hát fantasztikusan rendes asszony. Hát azt meghiszem. Elvégre az én anyám. És... Na, már itt is vagyunk. Holnap ugrik a majom a vízbe. Holnap ugyanis Hans szabadnapos. És holnap óhajt ő misztersége a kisebbik ikergyerekével, meg a mi Hansunkkal megpucolni, mégpedig az utolsó gőzhajóval, mert akkor már Jackie alszik. Warnemündéből meg vonattal utazik tovább Lengyelországra. Na, gyerekek, nekem van egy pofon egyszerű ötletem. Na. Lecövekelünk a hajóállomáson, és ha a pofa felbukkan, egyszerűen hazaküldjük a tollasbába. De ez nem jó, túl egyszerű. A pasast akkor kell lefülelnünk, amikor az út egy része már mögötte van. Akkor már nem hozakodhat elő kifogásokkal. Döntő, hogy megrémüljön. A nyakára hozzuk a kikötői rendőrséget. Na, mert figyeljetek, a tervem a következő. Először Hans megérteti Byronnal, hogy nem szállhat hajóra vele meg egy fél pár ikerrel Korsbüttelben. Itt mindenki ismeri őket. Ezért Hans majd a következő állomáson száll fel, vagyis Heidekrugban. De jó. Eddig világos. Na, a detektívek, vagyis mi, még egyel előbb, vagyis Grálban. Így mi láthatjuk, beszáll-e Byron meg a féliker, és beszáll-e később Hans. És amikor mindenki együtt van, oda sétálunk a férfihoz, és megkérdezzük: igen, tisztelt Pasulke úr, hol van a kedves fia Paul? És hogy lehet, hogy egy pikoló utazik helyette? Ha nem kívánja, hogy átadjuk a rendőrségnek gyermeke hűtlen elhagyása és gyerekrablás miatt, akkor szíveskedjék visszatérni velünk Korsbüttelbe. Hát, nagyszerű, muszáj visszajönnie. Egyszerűen nem lesz más megoldás. Hurrá, hurrá, hurrá! Szó! Emil! Jó, na, és most tegyük el magunkat holnapra. Nehéz napunk lesz.
Minden világos, Hans? Megértetted? Persze, hogy meg. Azt hiszem, minden rendben lesz. Még szép. Van itt észapuskám. És estig mit csinálunk? Jaj, hogy én milyen hülye vagyok, hiszen vitorlázni akartalak vinni benneteket. Tudjátok, mit csinálunk? Egy igazi vitorlás kirándulás. Iszünk ételt, italt, ami csak kell. Délutánra hazaérünk. Jaj, hát én itt maradok. Én vagyok az ügyeletes. Marhaság, a házat nem viszi el Persze, senki. hogy nem. Jó, én sem mehetek. Az ősökkel kell ebből. Ha nem megyek haza, nem engedik meg, hogy itt aludjak, és akkor nem mehetek veletek Mr. Byronra vadászni. Akkor az urak 3-asban vitorláznak. Na jó, de pontosan gyertek haza. Még sok a dolgunk mára. Itt leszünk időben. Tengerre fel! Tengerre fel! Mióta jövünk? Úgy 3 órája indultunk. Oda néz, egy medúza. Hát vízfejek, ez majdnem olyan jó, mint motorozni. Az meg mi? Nézd, egy sziget. Olyan, mint egy homokdomb. Néhány szál fűvel. Ezt meg kell néznünk közelebbről. Nézd, egy pálma. Pálmafa. A keleti tenger kellős közepén. Ha nem a tulajdon szememmel látnám, el se hinném. Legyező pálma. Olyan, mint a hektikás volna. Úgy az a... Süllyedünk? Azt éppen nem, de zátonyra futott. Hát ez óriási. Egy cserepes pálma miatt a keleti tenger kellős közepén egy hétvégi kiskerten megfenekleni. Gratulálok, navigátor. Ideje, hogy visszaforduljunk. Na, toljuk meg. Na, gyerünk. Rajta. Az egész. Még egyszer. Na, még egyszer. Nem vagy. Hát vissza kell jutnunk. Muszáj, különben Byron meglóg előlünk. Akár gyalogszerrel is nekivághatunk, professzorom. Nem értem. És teledik. Hol lehetnek? Nézd, ott jönnek. De hogy ez sokkal nagyobb hajó. Csak nem esett valami bajuk. Mi bajuk eshetett? Hisz nem volt vihar, egyáltalán semmi se volt. Hát ez rejtély. Nincs más hátra. Ketten leszünk kénytelenek lefülelni Mr. Byront. Na, de hogy jutunk el Grába? Tehát kutyagolunk kicsit. Mi az a pár kilométer? Ajaj. Látod? Ott vannak a hajón. Byron meg Meki. Rémes olajszag van. Felkavarodik a gyomrom. Ne is gondolj rá. Könnyű azt mondani. Hát ezek nem jönnek. Nincs más hátra. Indulás, kicsi. Ketten? Gyere, ne félj, na, gyere. Mr. Byron, szeretnék beszélni önnel. Mi van? Tudomásukra jutott, hogy ön meg akarta szöktetni Hans Burnot Piccolót. Na és? Mi tulajdonképpen Jackie miatt jöttünk. Nem szégyeli magát. Ének évadján titokban otthagyni ezt a szerencsétlen gyereket. Nem tudom már használni. Egyszerűen nem fér a fejembe, hogy vetközhet valaki így ki minden emberségéből. Igen, és Jackie? Menjen talán koldulni csak azért, mert megnőtt? Nem, Passulke úr, ezt nem hagyjuk. Igen, a barátaim meg én úgy döntöttünk, hogy ön visszatér velünk Korsbittelbe. Na, menjetek a fenébe. Ahogy. Jó. Ha gondolja, szólhatunk a rendőröknek. Tehát teljesíti atyai kötelességét. Atyai kötelességemet? Nos, Passulke úr? Mit pasulkéz engem állandóan ez a tökkel ütött taknyos? Engem nem is hívnak pasulkénak. Nem. Hát hogy hívják? Másnak. Na igen, de minek? Másnak hívnak. De... Nyögje már ki a nevét. Mondta egy párszor, hogy másnak hívják. Az egyik embert Müllernek hívják, a másikat Lehmannnak. Neki meg az a neve, hogy Más. Joachim Más. Ja, értem már. Ezek szerint ő egyáltalán nem is apja Jackie-nek. Nem én. Sőt,
Jackie és Meki nem is ikrek, még csak nem is testvérek. Meki neve valójában József Kortejohan. Értitek már? A Byron csak művésznév. Tisztára üzleti fogás. Persze én is sajnálom Jackie-t. Pekje van a srácnak, hogy így megnőtt. Világos már, pupákok? Na de... Nem, akkor is igazságtalannak tartom, hogy így cserben hagyja azt a szerencsétlen gyereket. Ezért felkérem, szíveskedjék pénzt küldeni velem a fiúnak. Legalább az első időre, míg kezd valamit. Begolyóztál. De nyugtát is adunk. Igen, nyugtát írok 100 márkáról. 100 márka sok? Nincs annyi pénzünk. Hazudsz? Pest szavamra. Na jó, legyen 50, vagy szóljak a rendőrnek? Messze itt van, és vigyen el benneteket az ördög. Nincs több vonat, kicsi, hajó sincs. De nekünk haza kell jutnunk. Tudom. Megtudni, mi lehet a többiekkel. Vagyis talpaluk. 3 óra alatt odaérhetünk. Na jó, hát akkor nyomás. Menet gyakorlat a sivatagban. Tisztára úgy érzem magam, mint egy idegen légiós. Hát az is valami. Én már sehogyan sem érzem magam. Ked, kicsi! Ébredj már fel! Hagyjam, mama, még alszom. Nincs itt semmiféle, mama. Na, én vagyok az Emil, na! Ked! Emil, mi van? Kelj fel gyorsan! Gusztávék még mindig nem kerültek elő. Mi? Most volt itt a kapitány. Nagyon kétségbe van esve. Elment motorcsónakot bérelni. Szűz, Máriám! Fuss a kikötőbe, kicsi. Talán hasznodat veszi a kapitány. Én felkeltem Jackie-t, és magammal hozom. Jó, megyek már, megyek! Még meg sem köszöntem, amit értem tettetek. Szóval hálás köszönetem. A pénzért is. Na, most pedig jobb lesz, ha az öreg úrral törődöm. Neki még pocsékabb a kedve, mint az enyém. Sose aggódjék, Captain! Nem történt velük semmi, kutyabajuk. Nekem ugyanis megérzéseim vannak. Kérdezhetek valamit, Captain? Van errefelé homokzátony, vagy valami sziget? Sziget? Gyerekem, ez aztán az ötlet. Már igazad volna. Kapaszkodjatok, fordulunk! Soha se hittem volna, hogy a szép időtől ennyire begurulok. Persze, ha nem volna konzervdobozunk, most zuhogna, mintha dézsából öntenék. De azért mindennek van jó oldala is. Képzeld el, ha a múltkor megírtuk volna azt a fogalmazást a legkedvesebb szünidei élményünkről, most dobhatnánk a fenébe az egészet. Kérdés, hogy írunk-e fogalmazást valaha is? Én vagyok a hibás. Egyedül én. Ott! Fehér zászló! Ők azok! Áj, fiam, aranyat érnek a megérzései. Ugye? Már én is látom. Én is. Én meg semmit. Na, mi a baj, kicsi? Semmi, csak állati boldog vagyok. De meg nem mond nekik, hogy bőgtem. Különben még beképzelnének valamit maguknak azok a fafejek. 3 alakot látok, és ott az én kurigundám. Várjatok csak, öcsém. Kerüljetek csak a kezeim közé. Bácsikám, mindennek én vagyok az oka. Hála az Istennek, hogy nincs semmi bajotok. Hanem fiaim, ha hazajönnek a felnőttek Dániából, egy szót se erről a kalandról. Ha mégis kitudódna, kenjétek az egészet. Tudom, az urak gőgösek, és vállalják, amit elkövettek. Nem úgy kérem. Az ősöket kíméljük. Nekünk felnőtteknek gyenge az idegrendszerünk. Na, indulás, fiaim! Hazamegyünk! Hát azért jobb itthon. Jobb. Rettenetesen álmos vagyok. Csoda tudja.
Az átanyom valahogy nem aludtam olyan jól. Hát az alvást kénytelenek vagyunk elnapolni, és sürgősen megfontolni, mit tehetnénk Jackie érdekében. Aha. Szép, hogy más úr kinyögött egy 50-es, de abból nem él meg a fiú. Szülei nincsenek, testvére sincs. Jó, de mit tegyünk? Van egy javaslatom. Mi? Mint arról a plakátokról értesültünk, pénteken, azaz holnap után a Tengerpart Filmszínházban bemutatják az Emil és a Detektívek című filmet. Azt gondolom, segíthetnénk Jackie-nek, ha felfednénk a mozitulajdonosnak kilétünket. Na és? Hát a mozitulajdonos hirdetést tehet közzé az újságban. A detektívek néhány előadáson személyesen megjelennek. Na, hát akkor talán több gyerek megy el a moziba, és ha több megy el, több lesz a bevétele is. És ebből a többből ad egy részt Jackie-nek. Nem, mi nem vagyunk mozimajmok. Hát a szükség törvényt bont. A javaslat kitűnő, elfogadjuk. Na helyes. Az én ötletem a következő. Rendezzünk gyűjtést Jackie javára. Elmegyek a Korsbütteli Krónika szerkesztőségébe. Megkérem a szerkesztőt, hogy közöljön egy cikket, szemléletesen ismertetve egyrészt, hogy hagyta el Mr. Más Jackie-t, másrészt, hogy a helyi gyerekeknek kutya kötelességük kiállni Jackie mellett, és gyűjtést rendezni a javára. Na és ki írná meg azt a cikket? Hát ő természetesen... Na? Hát én. Természetesen. Igen, én. Hát ez kiváló. Én azt mondom, hogy Gusztál a motorjával meg velem beszágultatna a környékbeli fürdőhelyeket, és az ottani gyerekeket is megagitálhatna a gyűjtésre. Így több lenne a pénz. Ez remek! Nekem nincs ötletem, de van motorom. Anélkülnek mihez kezdenétek? Hát ez igaz. Munkára fel! Indul a propaganda hadjárat. Mire az ősök megjönnek, készen is lehetünk. Szép volt, de hát a szállodai ágy csak szállodai ágy. Nem haltatok éhen, aranyoskáim. Ne egyetek csak. Most már itthon van a is napszotok. Nem fogtok éhezni. Egyél te is, Jackie. Köszönöm. Szólíthatom én is snapsnak? Hogyne, kedves, hát hogyne. Nem tudom, illik-e, de erről jut eszembe. Van itthon snaps. Természetesen, kapitány. Klotilde hoz inni a kapitány úrnak. Hát meg vagyok elégedve veletek, fiúk. Okosan használtátok az önállóságot. De nem is számítottam másra. Jól elintéztétek azt a Byron, akarom mondani, más urat. Gratulálok. De mihez kezd Jackie ezek után? Ne tessék félteni engem, tanácsos úr. Már keresek is. Igen. Labdát szedek a teniszpályán. 50 fenéget kapok egy órára. Borravalóval együtt tegnap is összejött 1 márka 80. Tessék csak kiszámolni a havi átlagot. Abból már meg tudok fizetni egy bútorozott szobát, teljes ellátással, esetleg erkéllyel. És ha van tehetségem, még teniszoktató is lehetek. Ezt a gyereket nem kell félteni. Nem is. Nyitva áll a világ egy olyan artista előtt, aki kinőtt a szerepéből. Figyelem! Egy kis figyelmet kérek. Van itt valami, amit még nem mondtunk el. Mi a detektívek gyűjtést rendeztünk Jackie javára a környékbeli gyerekek között, meg vállaltuk azt is, hogy fellépünk az Emil film néhány előadásán is. Ezért is kaptunk pénzt. Szaporítom a szót. Na, szóval a gyűjtés eredménye, vagyis Jackie vagyona a mástól kapott 50 márkával együtt 845 márka és 15 fenig. De hát bravo. Ez... Semmiség. Fiúk, becsület szavamra én legszívesebben bőgnék. De hát egy volt artista, Istenem, majdnem 1000 márkat, még most se tudom elhinni. Ha ez így megy tovább, villát veszek ki meleg vízzel, világítással. Most csak annyit mondok. Mi mindig jó barátok leszünk. Ha a szakálunk a térdünket verik, akkor is. Úgy lesz, Jackie. Illetve mától nekünk Paul. Te, Paul, szeretnék ajánlani valamit. Mit, kaptén? Minek vennél te szobát? Van nekem egy házam. Kicsi ugyan, de nekem mégiscsak egy kicsit nagy. Ha kedvet tartja, hozzám költözhetsz. Meg lesz, kaptén. Mennyi bért kér? Nem mutáskodj, hallod-e? Hát te teszel szívességet nekem. Nincs véletlenül pénz szűkében? Beszállhatnék az üzletébe. Most, hogy vagyonos ember lettem. Hát, megcsinálhatjuk, te leszel a csendes társ. De csak egy feltétellel. Ha itt maradsz, Korsbüttelben. Áll az alkú. Ez igen. Jaj, nagymama drága, én olyan boldog vagyok. Hát, lassan vége. Vége a nyárnak. Igen,
1 hét múlva már suli. Írsz anyádnak rendszeresen? Hát természetesen. Ő is ír jóformán minden nap. Te mi a véleményed Jecske törzsőrmesterről, kisfiam? Te tudsz erről? Miért van talán valami kifogásod ellene, hogy a lányom megkérdezi, hogy menjen újra férjhez? Ez már eldöntött dolog. Semmi sincs eldöntve. Az égvilágon semmi. Hát hogy nincs eldöntve semmi? Te, hogy tetszik neked ez a zsaru? Az a fontos, hogy anya kedveli. Pontosan. És te épp ezt veszed zokon. Mert ugye, ha valakinek ilyen remegbe sikerült, ragaszkodó fia van, mint te, annak minek férj? Gondolod legalábbis te? Van benne valami, de hát mit csináljak? Azt hittem, egész életünkben együtt maradunk, csak mi ketten. Igen, és 10 év múlva egy szép napon az ember szedi a sátorfáját, és világgá megy. Ha semmi sem kényszeríti rá, akkor is. És mi lesz akkor anyáddal? Egyedül marad. Se fia, se férje. Na és ha megnősülsz? Anyós és menny nem való egy fedél alá. Én tudom, tapasztaltam. Egyszer, mint menny, egyszer, mint anyós. Anyád csak téged szeret. Nekem megírta. De döntened neked kell. Itt megáll a tudományon, nagymama. Megengedhetem anyának, hogy férjhez menjen csak azért, mert rajtam akar segíteni, mikor pedig mind a ketten legszívesebben magunk maradnánk. Mit csináljak? 2 dolgot tehetsz. Vagy megmondod anyádnak, amikor hazaérsz, hogy ne menjen férjhez, akkor egymás nyakába borultok, és a dolog egyszer mindenkorra el van intézve. Vagy nem mondod meg. De akkor aztán jó képet vágsz a dologhoz. Nem ilyen elkámpicsorodott ábrázattal jársz a világban. Vagy ezt, vagy amaszt. De gondolj meg alaposan. Értem. És tudom, mit csinálok. Hallgatni fogok életem végéig. Szeretlek érte, kisfiam. Tisztellek. Ma férfi lettél. Te vagy a világ legcsodálatosabb nagymamája. Tudom. Na most pedig gyere, írunk anyádnak egy képeslapot, és aláíratjuk mindenkivel. Írhatnánk még egyet? Kinek? Jecske törzsőrmesternek. Mindannyian aláírjuk, és én azt írom. Csókol, Emil, a fiad. Elhangzott Emil és a 3 iker. Erich Kästner regényét Borbás Mária fordításának felhasználásával rádióra alkalmazta és rendezte Gáspár János. Szereplők: Emil Várhegyi Teréz, Teó Márton András, Gusztáv Sörös Sándor, Hans Felföldi László, Poni Hűvösvölgyi Ildikó, Kiskedd Jani Ildikó, Jackie Szakácsi Sándor, Emil anyja Pécsi Ildikó, nagymama Komlós Juci, Haberland Szokolai Ottó, Klotild Tóth Judit, Jecske őrmester Huszár László, Burnot kapitány Buss Gyula, Mr. Byron Gera Zoltán, Haberlandné Darvas Magda, Meki Pogány György. A felvételt Fülöp Sándor és Váci Györgyné készítette. Zenéjét összeállította Veres Jolán. A rendező munkatársa Neszmélyi Magdolna és Terjék Jenő. Dramaturg Hakl Jolán.